Sziasztok, én Szövegy vagyok, és ez a legközelebbi videó lenne, és itt van velem Bálint, Hun és Martinka. X. Sziasztok! Csokolom. Csokolácsak! Csokolácsak! És most nem Itt egy gyerkőc. Gyerkőc! Látok, itt egy buzi. Megöltem. Bocsánat, a hangzavarért most nem tudom mi van. Meghalt! Ó, meddig a... Ide értem, meghalt. Meghalt! Jönnek a defaultok! Én elmentem. Itt egy ilyen gyerek! Milyen? Hol? Jó! Erős! Látszik, hogy erős! Mondom, hogy erős. Segíts! Bálint, gyere! Ketten nem bírunk. A szénpasztom! Kiütöttem majdnem, ennyi van. Gyerte, én jövök. Szép. Street. Jön az erőember, gyereke. Hátokat jönni, aztán nem tudok. Jó, van, nyugodj meg. Na, gyertek. Ott egy gyerek fönn! Ott volt fönn a gyerek! Ott néz fönn! Hogyan tudod, hogy ma föl? Mentél? Hol vagy Bálint? Én itt vagyok, én itt szorokolok. Nem Martint mondtam, hanem Bálint. A Bálint az eltűnt. Itt vagy Bálint? De fel... Jó, itt vagy. Nem is értem. Itt vannak a defaultok! Hol lenn? Az, hogy mentek föl, megkérdezhetem? Nem tudom. Hátulról. Van 10. Jönnek a Nekem defaultok? van 12.176.007 manim. Ugrottam. Leestél? Nem teljesen, csak iráig lesétáltam. Ó, egy áldozat. Haha, az én kaptam. Ott egyet. Ah, De és nem érek oda. Bravo. Én laggolok, úgyhogy beteszek egy új Szerinted textúrát. én nem? Jaj, Jaj. jaj, ez mi? Ez hol? Én is azt mondom, hogy az mi. Már megvan. Engem itt bosszol. Beteszem az újat, ezt az iBlack PvP packet. Ugye tudtátok, hogy csak az van ide odaírva, hogy Mester MC 1.7.5 és közben 1.7.2 van. Ja, egyébként igaz. 1.7.2-es a MMC. Nem, mennyi volt ott? Hopp! Kidobott az MMC. Ja, láttam. Mennyi van az infónkot? Ja, tényleg, ti tudtok intrót csinálni? Hát azt akartam mondani, amikor éppen siettél, hogy miért nem töltesz le egy intrót, és Na ezt én hogy? beleírod a nevedet az intróba, belevágod. Igaz. Hát most itt Sony az meg idő. azt nincs. Hát várj, írok valamit Skype-on, nézd meg. Nincsenek itt Hát lenni. de De videó fontos. közben? Rossz, én akartam volna. Hát ez most kempelés. Itt egy gyere, picurkám. Írtam a csopiba, ezt mondd nekik, hogy például hogy csináljanak intrót, ha tudnak. Hát írtam Skype-on. Igen, és azt mondd a néző. Majd egyszer csak. Majd csinálok egy bejelentő videót, hogy valami, hogy csináljanak nekem dolgokat, hogy legyenek kelvesen, de úgyis most kezdtem a videózást, szóval... Egymáshoz De ha várjál, lemenne. Bálint, ha nincs a Sony meg a Sony, akkor is megy az intro, vagy nem? Miért nem menne akkor is? Oké. Akkor is, mert nem muszáj egy pont Sony Vegas Pro-val. Meghaltam! Azt te hogy... Jó, PvP közben. De nem voltam például. Menjetek. Itt nincsenek cuccaid. Hát, De azt én hogy sem voltam. csináltad? Ősz hogy csináltad? Nem tudom, nem is voltam PvP közben. Hát, Az igen. mi volt nálad? Ez csak egy fulloptos. Igen. Mi? Ennyi vagy Hát ne? a fogútok össze-vissza. Bocs. Jössz, vagy? Hopp.
Bocsi, de bocsi. Szabi azért a... Szabi azért a... De tényleg bocs. Bent voltál a földbe, hát... Nem Azért vagyok. az ezreseket, nem? Nézd! Ennyi hiányzott, hogy lehessek. Tudom, ez direkt az. Hogy tudjon a gyerek? Elkezdted, Martin. Ja. Én ütöttem meg elsőnek. De nem tudok enni, mert az... addig bevéddel én lemegyek ilyet. Ha enderpearl-ös gyerek van egy enderpearl-ös, aki full diás. Jó, hogy a Lexus töltöm meg. Mindegy már. Megérkeztem. Van egy enderpearl-ös gyerek. Ott Itt van? Ja, ezt nem tudom. Ott a Luli. Itt a gyerek fönn. Meg az egy csúnya. Ezt én is láttam, de nem ő. Na jó az. Menj már innen. Na, szerintem akkor ennyi lenne ez a videó. Köszönöm a figyelmet, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra. Itt volt velem Martinka és Bánitrum. Na, sziasztok!